Na, sziasztok srácok, itt újra. Tudom, egy kicsit később indítottam el a videót, de hát nem tudom, hogy hol a teló is, hát anyánál volt, úgyhogy most jöttek meg, és most pedig elmentek valahova. Úgyhogy nagyjából szerintem 21-kor fogok elaludni, holnap pedig megint megyek iskolába. És szólni fogok anyának, hogy ne vigye el ezt a kék telót, hanem hagyja itt, hogy amikor reggel hazajövök, megtaláljam, és akkor tudok egyből videót gyártani. Rendben? Akkor most pedig hát nem tudom, itt játszogatunk, meg minden Úgyhogy most szerintem addig megcsinálom a beállításokat, meg minden Megölték azokat, akik elmondták volna. Akik el akarták mondani, nem csak az állam ellenségei voltak, hanem az emberiségé. A Lord igazgatója az emberiség ellensége az lett, amikor összehívott egy sajtótájékoztatót. Fiú, mit gondol? Szépen elszállunk, fogjuk egymás kezét és talolás? Hát, igen, kicsit megöregedtem azóta. Elmúlt majd már 151 év, de még mindig élek, és mindig benne van az erő. És most vagyok 151 éves a játékban. Igen. Bro. Igen. 151 éves vagyok a játékban. Bro. Hát, viszont mit csináljak, srácok? Írjátok le a kommentbe, hogy mit csináljak. Írjátok le a kommentbe, hogy hónapi videóban milyen videót csináljak. Roblox videót, vagy erről a játékról még egy videót. Úgyhogy Santi, szerintem írd le a chatre, hogy milyen videót gyártsak tovább is. Ez majd Roblox. Roblox, vagy ez a játék. Melyik legyen? Szerintem legyen Roblox. És akkor megmutatom, hogy legyetek hackerek benne. Wallhack, meg ilyenek. Hát, srácok, nem tudom, mit csináljak, de én szerintem nyomok egy battle-t. Nem tudom ki írt, de szerintem hagyjuk a francba. Mindegy. Srácok, úgyhogy szerintem addig én játszok valamin. Úgyhogy nézzük meg, hogy milyen mapra megnyílik. Mit mondtak? Zombie survival, vagy zombitól elmenekülés? Egy zombitól elmenekülés nincs is. Figyelj, befogadni. Faszom! Itt van egy hacker! Én is jól láttam, hogy ez olyan egy hacker. Vagy lehet, hogy nincs is hacker, csak belépte és mögött ilyen fegyérű láttam a nevét, de biztos nem hacker, csak
Így most léptem be, meg minden. Mindegy. Ezek a mai játékok. Miért nincs belőlük régi mód? Visszajönne a 2020-ra, örülnék annak, bro. Mindegy. Akkor én itt szerintem fogok magamnak és benyomok egy... Jó hallottak.